Speedzone meets Access Point, és figyeljetek nagyon! Szeretettel köszöntöm az Access Point csatorna nézőit. Lehet, hogy nektek én egy ismeretlen arc vagyok itt, mert én nem vagyok olyan szakember, mint ti abban, amit ti csináltok. Én más dolgokhoz értek, tudok például remek YouTube-osztrapacskát is főzni, de ez most nem ide tartozik, hogy miért az én arcomat nézitek most ezen a csatornán. Hát azért, mert alapvetően olyan szinten összenőttünk az Access Point-tal, a Speedzone, amelynek a műsorvezetője, meg talán az egyik hát alapítója is vagyok, itt a Bencével, meg Vinyus barátunkkal, hogy az valami egészen elképesztő, és a ti szakértelmetek, meg az Access Point szakértelme, hozzáértése, güzülése, kockulása, hegesztése, hajnalba nyúló véreres szeme kellett ahhoz, hogy ugye úgy, ahogy összehozzuk az élő közvetítéseket egy mozgó versenyautóból, ami ugye nem csak technikailag jelent kihívást, hanem főleg idegileg is, mert járatlan utat próbáltunk megjárni, és úgy gondolom, hogy egész szélesre tapostuk el itt a közvetítés sűrű bozótosába ezt a kis csapást, amit együtt az Access Point-tal megcsináltunk. Az igazi kihívás az a rallycross verseny volt, ahol az autó mindent csinál, csak nem nyugodtan közlekedik. Ugrál, pattog, zörög, csattog, széttörik, szétesik, por van, domb mögé megyünk be, domb mögül jövünk ki, aránylag nagy a pálya, 70 másik autó van, egy mobil cellánca, halmozottan hátrányos helyzetből indultunk, de úgy gondolom, hogy mostanra már kiforrotta magát a technika annyira. Volt benne munkája Dávidnak, akit én csak Tysonnak hívok, nagyon egyszerűen, nagyon nehezen jegyzek meg neveket, és így ránéztem, szerintem ez Tyson. Szóval úgy gondolom, hogy mostanra összeállt annyira ez a dolog, hogy a következő versenyt már simán lehozzuk multicam módba. Nagyon-nagyon fontos pont. Dávid ma mesélte el, hogy teszünk majd be egy lábkamerát is, hogy lássátok, hogy hogyan táncolunk a pedálokon. Mondtam, hogy hát ez nem éppen egy Walter Röli magasság, de majd úgy csinálom, mintha rohadt nagy májerek lennék, és akkor mindig gázfröccsel váltunk vissza, meg ilyen nagyon látványosan fogjuk rugdosni a gázt. Úgyhogy ennek az egész sztorinak a műszaki megoldása, amihez én bevallottan keveset értek, bár azért van némi kötődésem az informatikához, de ez az adatátvitel, amit ő ott leművelt a kis kempingasztalon éjszaka a forrasztó pálkájával, az egyszerűen feltettem a kezem, mondtam, hogy csináltok inkább egy fröccsöt, mert én ezt nem értem. Úgyhogy erről lesz itt a mai műsorban szó. Vány István vagyok, érezzétek magatokat jól, és figyeljetek nagyon! Még mindig én vagyok, bár tudom, hogy már vártátok a technikai részleteket, de hagyjavassalak titeket bele abba, hogy ezt én hogyan láttam. Nem akarok nagyon messziről indítani, úgyhogy csak annyi, hogy egy szép napon megjelent itt az ajtóba egy fiatal ember, nagy darab kopasz volt, úgy Tysonnak neveztük el, de nem itt kapta a nevet, hanem lent az első versenyen, egy dobozzal a hónálat, amiből lógtak ki mindenféle vezetékek, meg eszközök, meg minden, és azt mondta, hogy ő meg tudja oldani azt, hogy legyen livestreamünk. Hát hittük is, meg nem is, mert azért szenvedtük már ezzel eleget, és hát szenvedtünk utána is, de a vége az lett, hogy így vagy úgy, de valahogy nézhető lett az autóból az adás. Hogy ez miért nehéz, miért nem csináljuk azt, amit sokan mondtuk, rakjatok be egy telefont, aztán már jó lesz. Azért egyrészt, mert nem lesz jó, a telefonnak a képstabilja nem bírja feldolgozni ezt a dolgot, ugye 24 órán keresztül folyamatos tápellátást kell biztosítani, hogyha HD képet akarsz, meg hangot is akarsz, az dettó, plusz hogyha rá akarsz úsztatni ugye a képre mondjuk egy eredménylistát, vagy egy másik kamera képet, na akkor már te a hajadra kenheted a telefonodat, mert azt nem fogja tudni, ezt az egészet egy szoftveren keresztül, az OBS-en keresztül csináljuk mi legalábbis, mert ez működik. Úgyhogy ezt az egészet ki kellett találni, hogy hogy lesz berelézve, hol lesz elhúzva a vezeték, honnan kap tápot, a router, a telefon, mindegy, ezeket majd a Dávid elmondja nektek. Tényleg a technikai részéről annyit, hogy képzeljétek el, hogy ez egy 24 órás rallycross verseny, és nem simogatás van itt, szóval itt menni kell. Mert mindenki azt mondja, hogy tartani kell egy jó tempót, aztán majd kiesnek, nem, itt aki nem gyors, 24 órán keresztül, az fújhatja, gyorsnak is kell lenni, meg megbízhatónak is kell lenni, és át is adom a szót Csillag Dávid, azaz Tysonnak, hogy elmondja nektek, mekkora szívás volt, mivel volt a legnagyobb szívás, és hogy mivel készülünk jövőre, amit már aztán a Speedzone csatornáján megnézhettek.
élőben végig kommentelve, hanggal, füsttel, szerintem még szagot is belecsempészünk. A legutóbbi verseny után kitaláltuk, hogy egy kicsit más setup-pal fogunk itt szerepelni, illetve elindulni ezen a kecerringen. Annyiba változtattuk a történeten, hogy most nem egy GoPro 8, hanem egy GoPro 5-öt raktunk be, mert GoPro 5-nek van közvetlen HDMI outja, amit be tudunk kötni egy streaming miniszerverbe, amit be lehet szerelve az autóba. Így annyival jobb a történet, ugye, hogy távolról újra tudjuk indítani, a kamerát tudjuk vezérelni, és nem lesz olyan, hogy leszakad a streaming szerverre a kamera, és ugye a következő box kiállásig nem tudunk vele mit kezdeni. Illetve annyi változott még, hogy most a kamera kép behozatala az most nem mobilneten keresztül történik, hanem kiépítettünk a pályára egy 5 GHz-es lefedettséget, és azon keresztül hozzuk be az alajelet. A pálya setupunk az úgy néz ki, hogy fölraktunk a pálya közepére egy oszlopra, ahova kaptunk 220-at a pályaszervezőktől, illetve a tulajdonostól, egy Omnitik szektor antennát, ami alatt van egy SXT-SQ. Az SXT-SQ átjön a Vaperhez egy oszlopra, és a Vapertől egy kábellel jövünk be a streamölős autóba. Az SXT-SQ oldják meg ugye a gerincet, az Omnitik 5G-s szektor antennák oldják meg ugye a pályalefedettséget, a kocsiban megmaradt a Mikrotik eltap a Teltonika antennával, abban annyi változás történt, hogy beleraktunk egy 5 GHz-es R11-es kártyát. Az egyik fő problémánk az volt, hogy a verseny indulásánál mindenkinek kellett a telefonjáról ugye live-ot tolni, így lehalt a cella. Túltelített lett. Utána hála Istennek ezt mindenki elkezdte kinyomkodni, és így maradt sávszélességünk, de a jövőben már másfajta internetbetáplálás lesz, úgyhogy megpróbáljuk ezt az egészet sajátba megoldani, ne függjünk a mobil szolgáltatóktól. Maga az autóban a technika az jól üzemelt, voltak kisebb problémák, de azok is inkább elektromos gondok. Az egyik fő probléma az, hogy volt, hogy egy közös tápkörön volt a CB rádióval, meg egyéb más elektronikai berendezésekkel, a streames cucc, és a Mikrotik rendszeresen újraindult, amikor terhelés kapott az autó. Benne a boxba viszont meg tökéletesen működött, úgyhogy ez nekem egy kisebb fejtörést okozott, ráadásul mindezt éjszaka. Egyszerűen az volt a gond, hogy a CB rádiónkon, amit szintén nem erre a felhasználásra terveztek, lakóautókba, kamionokba, szóval elszállt az egyik végfok, és tulajdonképpen dominóként omlott össze az autó elektromos rendszere, egészen odáig, hogy gájra ment a generátor szénkeféje is. Volt Mikrotik csere, volt más eszközök cseréje. A lényeg az, hogy én akkor kezdtem el nagyon becsülni a srácot, mikor legutóbb kecelen, ugye az elszállt CB rádió végfok miatt lényegében teljesen új mikrotiket kellett építenie neki ott a kis kempingasztalon, éjszaka, sötétbe, villanlámpánál, bocsánat, zseblámpánál, hogy helyesek legyünk, mert a terminus technikus az nektek nagyon fontos, ezért mondjuk azt a tüzelőanyagcellás, nem az, hogy üzemanyagcellás, már nincs, hogy üzemanyagcellás. Szóval egy mikrotiket épített ott a ganályba, porba, sárba. Mire a végén kiderült, hogy igazából csak külön tápkörre kell rakni mindentől függetlenül. Sohantól kezdve gyönyörűen működött minden. Úgyhogy a Tyson egy hősként küzdött, és tényleg nagyon-nagyon stabil rendszert épített ki. Addig, amíg az autó meg nem adta magát. De ugye az meg sajnos benne van. Elfogytak a kilométerek belőle. A jövő évi versenyre már kicsit máshogy készülünk föl, hiszen az elejétől kezdve benne leszünk, mint Access Point az autó kiépítésében. Elkezdtem megtervezni egy új streamboxot, de erről majd a Speedzone csatornáján láthatok majd részletesebb infókat, ahogy rakjuk össze, és ott mindenről majd lehull a lepel. Mindenképpen azt teszem hozzá még így a lekonf végére, annyit ígérhetek, hogy látjátok még azt az autót a dobogó legtetején, ebben teljesen biztos vagyok. Akár Tyson-nal a volán mögött is.